Vásárhelyi Tamás, a madáretető téli vendégei, Csibi Mihály nyomán. Itt a tél. Egyre rövidebb ideig süt a nap, egyre hosszabbak az éjszakák. Hidegebb van, a rovarok elbújnak, eltűnnek. A fecskék elrepülnek olyan vidékre, ahol télen is meleg van, lehet eleséget találni. Sok madár azonban itthon maradt télire. Sajnos közülük sokan elpusztulnak, mert nehezen találnak maguknak eleséget. Különösen akkor nagy a baj, ha leesik a hó és befedi az ágakat, az avart, a földet, még a szemetet is. Ilyenkor rászorulnak a madarak a segítségünkre, gondoskodásunkra. Ha megteheted, segíts a madaraknak. Tedd ki valahová az ételmaradékot, adj nekik szalonna bőrkét, fattyú darabkát, fél almát, félbevágott diót. Ha jó akarsz lenni hozzájuk, napraforgó magot is kiszórhatsz. Meglátod, hamarosan sok madár szokik oda, rendszeresen várják az eleséget. Tavasszal pedig vidám énekükkel, a fák gondos tisztogatásával köszönik meg, hogy átsegítetted őket a zord télen. Csontos Vilmos, téli dal. Söpri a havat a szél, fut, fütyörész, nem beszél. Mégis érted a szavát. Van-e rajtad nagy kabát? Trombitálva fut a szél, táncba kezd a seprűnél, társul hozzá a lapát, felfalják a hójavát.